Ébresztőóra.hu, altató és ébresztő egy helyen. Segítség a használatban. Mit látok az ébresztőóra weboldalon? Alapbeállításoknál a háttérben egy képgaléria képei váltakoznak, és láthatók a főbb kezelőszervek. Balra fenn a beállítások ikonja, jobbra fenn a menü, középen pedig az ébresztés bekapcsolása az óra alatt. Ha megváltoztattad a beállításokat, ez némileg másként is kinézhet. Hogyan kapcsolhatom be az ébresztést? Az ébresztőóra oldalon a képernyő közepén az ébresztés bekapcsolása gombra kattintva lehet bekapcsolni az ébresztést. Ekkor minden, ami már nem kell a képernyőn eltűnik vagy elhalványodik. Egyedül a teljes képernyőre váltás és az ébresztés kikapcsolása gomb marad látható és használható. Érdemes az ébresztés bekapcsolása előtt meghallgatni a kiválasztott ébresztőhangot az ébresztőhang tesztelése gombbal, hogy biztosan megfelel-e. Hogyan tudok másik ébresztőhangot választani? Az ébresztőóra oldalon a képernyő bal felső sarkában látható a beállítások ikon. Erre kattintva megjelenik a beállítási panel. Ez 4 részből áll. Háttér, óra, ébresztő és altató. Itt a harmadik pontban találod az összes választható ébresztőhangot, és le is tesztelheted őket. Ami megtetszik, azt a kiválasztom gombra kattintva aktiválhatod. Fontos, hogy csak akkor lép életbe a változás, ha a panel alján az alkalmaz gombra nyomsz. Hogyan tudok másik hátteret választani? Az ébresztőóra oldalon a képernyő bal felső sarkában látható beállítások ikonra kattintva megjelenik a beállítási panel. Itt a legfelső, egyes pontban választhatod ki, hogy teljesen fekete hátteret szeretnél-e, vagy képet, esetleg váltakozó képeket egy galériából. Ha fekete hátteret szeretnél, csak nyomj az üres fekete háttér panelen a kiválasztom gombra. Ha egyetlen képet szeretnél, akkor a választható éjszakai kép alatt kattints a kiválasztom gombra, és az ott megjelenő felsorolásban keresd meg a neked tetsző képet. Segít, hogy galériánként külön válogattuk őket. Ha megtaláltad a neked tetszőt, nyomj alatta a kiválasztom gombra. De azt is megteheted, hogy egész galériát választasz ki, ami majd a háttérben fog váltakozni. Ehhez az éjszakai képsorozat alatti kiválasztom gombra kell nyomnod, és a megjelenő felsorolásban a galéria neve alatti kiválasztom gombbal jelezheted, hogy melyiket szeretnéd háttérnek. Fontos, hogy mindig csak akkor lép életbe a változás, ha a panel alján az alkalmaz gombra nyomsz. Hogyan állíthatok be altató hangot vagy videót? Az ébresztőóra oldalon a képernyő bal felső sarkában látható beállítások ikonra kattintva megjelenik a beállítási panel. Itt a 4. pontban a háttérhangot választva meghallgathatod, majd a kiválasztom gombra kattintva ki is választhatod az adott háttérhangot. De arra is van lehetőséged, hogy YouTube videót illesz be az ébresztőóra alá. Ehhez a YouTube videó melletti kiválasztom gombra kell kattintanod, és bemásolni a videó webcímét. Ha szeretnél, meríthetsz ötletet az általunk összegyűjtött videótárból. Ehhez találsz egy egész gyűjteményt nálunk. Fontos, hogy itt is csak akkor lép életbe a változás, ha a panel alján az alkalmaz gombra nyomsz.